A 133 éve történt Komp tragédia emlékét ez az 1987-ben állított emlékmű, valamint a Szent Vendel kápolna keresztje és a Dunaparton a Biskói révben 20 évvel ezelőtt felállított homokkőből készült Jézus szobor őrzi Pakson. A katolikus egyházközség minden évben zarándoklatot szervez. A résztvevők ezúttal is a Szent Vendel kápolnánál gyülekeztek, majd a Dunai töltésen át gyalogos zarándoklat indult az egykori révhez. Nem a tragédiáért adtak hálát valószínűleg őseink, hanem inkább azért a lelkületért, hogy ők nem elfordulnak Istentől, hanem közelebb kerülnek hozzá egy tragédia kapcsán. Megszólítjuk a közösségünk tagjait, illetőleg nyilvánosan is hírül tesszük, hogy van ez a zarándoklat, hiszen ez a paksiaknak egy közös fogadalma. A fogadalom pedig, hogy minden évben megemlékeznek az 1887. június 18-án reggel történt katasztrófáról, mely Paks történetének legnagyobb vízi balesete. A körülbelül 400 fős tömeg a kalocsai Jézus szíve búcsúra igyekezett, amikor elsüllyedt a komp. A tragédiának több mint 200 halálos áldozata volt, zömmel asszonyok és gyerekek. A most emlékezők között is volt, aki érintett a komp tragédia kapcsán. A Dunaparton a Jézus szoborhoz érve a zarándoklaton résztvevők imádságával és a szobor koszorúzásával zárult az emlékező túra.